évig ment. Nincs utánpótlás. Pont ez a dráma. Az előjelei Megvoltak, persze. Csak mondom még egyszer, a Benedek Tibi és a Molnár Papes hiányzik, a többi ugyanaz, aki 12 év. Nem volt bennük kívül. Nem volt bennük. Hát ez az alapszám. Felhajtó erő. Kínlódás. Na. Szerintem egyébként keménynek le kellett volna. Így kell ráfeküdni egy labdára, szögletnél. Pardon. Így kell ráfeküdni egy labdára. De nem arra is volt. Na, és mondtam, hogy egyszerűen értik magán, hogy ő mivel Rúgd fölé, Jóska! megfogod. Megfogod. Francba. Ezt meg is ér. Jobbra tettem. Na mindegy, úgyhogy én mondtam. Megödörbe! Húpra gödörbe, föl fog patni. Hé, de most bolond a játék! Meg a fölélövi. Hí! Fölélövi hazamegyek. Kirúgja? Roland, nemes Roli. Vagy ne egyen, a kapjuk elég. Várd meg a kapust! Gyerekek! Erre most aztán! Ráülni! És perc! Honnan hoztátok vissza? Bolond játék! Ez volt a taktika, látod? Úgyhogy most már...